Sziasztok gyerekek! Jack Londonnak, az egyik kedvenc írómnak több csodálatos regénye van, és nagyszerű novellás kötetei. Az egyikben olvastam két aranyásóról, akik Alaszkában, az aranyláz hevében találtak valami hatalmas lelőhelyet, ilyen folyóból kiáztatták, vagy kiszűrték a homokból az aranyat, és fejenként 20 kilónyi aranyat gyűjtöttek össze bőrzsákban, és hát elindultak szépen hazafelé, hogy valamerre a civilizációt megtalálják, de különböző balesetek történtek. Az egyik belelépett valami vékony jégbe, és hirtelen a lába elmerült a vízbe, és tudta, hogy ez biztos halál, ha csak ugye nem tudnak gyorsan tüzet gyújtani és megszállítani, és akkor 3 szál gyufájuk volt, 2 elfújt a szél, mire a harmadikat utolsóként ugye nagy nehezen sikerült meggyújtani valami gajakat, amiket gyűjtöttek, és aztán sikerült túlélnie, de így is azért valami fagyási sérülést szenvedett a lába, már nem is tudott cipőt viselni, hanem csak valami rongyokba bugyolálta be. Aztán ugye egy idő múlva fogták magukat, és megfelezték az aranykészletet, és ott hagyták a havon, mert tudták, hogy nincs értelme 20 kilót cipelni és meghalni, sokkal célra vezetőbb, hogy csak 10 kilóval, de célba érnek. És aztán ugye a társa is valamilyen baleset következtében nem bírta tovább, és elhunyt. És akkor már csak egyedül ment, és akkor már minden reménye elfogyott, már nem volt semmi ennivalója, csak egyetlen egy tölténye, és akkor fogta magát, meglátott egy szarvast, elővette a puskáját, és akkor azt gondolta, hogy leveszi a kesztyűt, hogy finomabban tudja elhúzni a ravaszt, és sajnos elfeledkezett arról, hogy -47 fok van, és az ujja odafagyott a billentyűhöz, és akkor nem sikerült a lövés, elment a szarvas, nem lett ennivalója, a keze is fázott, gyorsan visszahúzta a kesztyűt, ott hagyta a puskát, és akkor már töltény nélkül nem ér semmit, és csak az élet ösztöne vitte tovább, hogy menjen, és valahogy megpróbáljon civilizált területre jutni. A végén a 10 kiló aranyat is megfelezte, 5 kiló, a végén azt az 5 kilót is otthagyta, csak hogy valahogy túléljen, és akkor meglátott egy rozzant farkast, amelyik már félholt volt, és kinézte őt zsákmánynak, és ő is kinézte a farkas zsákmánynak, és akkor lassan másztak egymás felé, és akkor a végén valahogy ráfeküdt, és akkor átharapta a farkas torkát, és a langyos vért szivárgott a nyelvére, és attól egy kis életerőhöz jutott, és akkor ment, kúszott már 4 kézláb, és a történet ott folytatódik, hogy már nem tudom, Alaszka melyik partvidékénél horgonyzott egy hajó, és a legénységnek föltűnt, hogy mint hogyha valami mászna ott a parton nagyon lassan, minden nap csak néhány métert halad előre, mint egy fóka lenne, de hát az nem szokott így, meg hogy néz ki, meg mi az. És akkor aztán addig kíváncsiskodott, míg leeresztettek egy csónakot, és kimentek ezért az emberért. És megtalálták, behozták a hajóra, megmenekült, meleg volt, ennivaló volt, letusoltatták, tehát kellemes körülmények közé került, és aztán hát az ember már ezzel befejezettnek hinni a novellát, hiszen hát nem sokára, majd egy hét múlva megérkeznek valami civilizált kikötőbe, és ott partra teszik, és túlélt, megmenekült. Az élete többet ér, mint hogyha az arannyal meghalt volna. De olyan elnéző mosollyal említi Jack London, hogy a legénységnek föltűnt, hogy ez az ember elkezdett hirtelen hízni a hajón. És hát hogy lehet? Hát napok alatt azért nem lehet annyit hízni, mint amennyit ő szemlátomást hízott. És aztán kiderült,
hogy ő elkoldulta mindenkitől a kenyérmaradékot. Ha látott valahol egy darab kenyeret, elkoldulta és eldugta az ingének a korcába, és itt a hasánál volt a sok kenyér, és azt gyűjtögette. És ugye olyan értelmetlennek tűnt a legénységnek, hogy az hogy lehet ilyen csecsiságot, tehát itt van már a biztonságban, de ők nem élték át, amit ez az ember átélt. Azt a nélkülözést, azt az élet-halál szélén való ingadozást, azt az aggódást, félelmet, hogy minden oda lesz, azt a küzdelmet, amivel ő próbált túlélni. És ez volt a magyarázata, és így az ember megértette, hogy miért gyűjtötte azt a rengeteg értelmetlen kenyérmaradékot az inge alá hasához. És gyerekek, amikor ezt a novellát nemrégiben újból átolvastam, akkor esett le nekem, hogy tulajdonképpen hányszor haragszunk embertársainkra, hogy önzők, hogy birtoklásvágyuk van, és akkor aki már egy kicsit előrébb van, az már úgy gondolja, hogy na hát mi a fenének, én mennyei kincseket gyűjtök, ő meg micsoda, hogy halmozza itt az élvezeteket, meg csak zabálni akar, meg csak a harmadik 100 millióját vagy milliárdját gyűjtögeti, meg minek halmoz fel annyit, pedig ezek az emberek mind azért gyűjtenek olyan rengeteg anyagi értéket, mert ők is a tékozló fiúként a hosszú és nehéz úton nagyon elfáradtak, és hirtelen még szükségük van arra, hogy behozzák azt a lemaradást. A német úgy mondja ezt, hogy Nachholungsbedarf, ugye a rendszerváltás után mondták a magyarokra, akik mind az őrült rohantak hűtőszekrényt, meg mit tudom én, Gorenje hűtőszekrényt venni Bécsbe, meg dobozos kólát, meg nem tudom mik voltak az akkoriban a nagy gyarmatáruk. Tehát legyünk megértőek azokkal az embertársainkkal, akik kabzsik, akik önzők, mert ki fognak ebből nőni. Ahogy az utas is egy darabig gyűjtögette a kenyeret a korcába, de gondolom, amikor már megérkezett a civilizált környezetbe, akkor egy idő után azért már túllépett ezen, és elmúltak belőle ezek a rossz reflexek. Mindnyájunkból el fognak ezek múlni, kivenni pedig nem lehet senkiből. Sziasztok gyerekek, hello!